Hölgyeim és uraim, kérem fogadják szeretettel a kék sarokba érkező céltudatos harcos Szlovákiából. Ladies and gentlemen, making his way to the blue corner, the determined warrior from Slovakia, Lukáš Lapkes Labaško. Már is jön a piros sarokba az ellenfele Bosznia-Hercegovinából. And now his opponent making his way to the red corner from Bosnia and Herzegovina, Jamal Bošnjak. Look, I'm a Kasi, I'm all over that. Come identify the body. My middle finger to you. Run up on me, and I'll be forced to let it go. I ain't the one you wanna try. Why? Staying high, hit the button, watch these motherfuckers die. Who's running the streets? I said that cocaine. Cause in the dope game, the die for they go broke, man. Another hustler making major cash to the police. Hölgyeim és uraim! Ez a Hell Boxing Kings első negyedöntője a nehéz súly kategóriában. Ladies and gentlemen, this is the Hell Boxing Kings first quarterfinal in the heavyweight division. Első versenyzőnk a kék sarokban. A 33 éves, 178 cm magas, a mérlegelésen 92,1 kg súlyú szlovák versenyző. Fighting out of the blue corner, at 33 years of age, he stands 178 centimeters tall and weighed in at 92.1 kilograms. Fighting with the Spartan Boxing Club out of Prešov, Slovakia, Lukáš Lapkes Labaško! És az ellenfele a piros sarokban, a 39 éves, 178 cm magas, a mérlegelésen 95,75 kg súlyú Bošnjak versenyző. Fighting out of the red corner, at 39 years of age, he stands 178 centimeters tall and weighed in at 95.75 kilograms. Fighting out of Sarajevo, Bosnia and Herzegovina, Jamal Bošnjak! És a mérkőzés vezetőbírója and your referee in charge at the bell, Gabriš Bulcsú. Nehézsúlyú mérkőzése, amiből egyébként lesz 3 nehézsúlyunk is, tehát most egy igazi nehéz bombázónk estéje lesz, és hát mind a két meglepően pici nehéz súlyhoz képest, magasságra mindenféleképpen. Ez nem, de hogyha Tyson vesszük példának, akkor körülbelül Tyson magasság, aztán majd meglátjuk, hogy ütőerőben hol vannak tőle. Ügyerek, főleg a Bošnjak azért 95,75-tel mérlegelt. Na de 178 magas mind a kettő. Igen. Ma már nehéz súlyban, és nem kell Valujevet példaként említeni, aki 210, nem tudom. Hát ő egy nagyon extrém példa, de igen. Klitschkoék is 2 méter környékén. Hát majd meg kell nézni Brass Bencét és az ellenfelét, akik szintén nagyon magasak mind a ketten. Igen. Mind a kettőjüknek most a szorítóba lépő Bošnjak és szlovák bunyósnak mind a kettőnek volt már profi mérkőzése, igaz, még a profi karrier elején járnak. Volt vesztes és nyertes meccsük is.
nehéz súlyban azért jellemző, hogy tiszteletbe tartják egymást ugye a legelején. Lukáš Labaškonak egyébként föl is írtam még a selejtezők, hogy nagyon jók voltak a beugró horgai a szlovák versenyzőnek. Bosnyákról egy érdekesség, hogy De bocsáss meg, azok a mérkőzések még 3x3 percben zajlottak. azok amatőr szabályok szerint mentek, ugye az egész Hellboxing Kings projektnek az a lényege, hogy egy kicsit egy ilyen életutat mutat be. Ó, de szép volt most. Istenem, Ez az életút bemutatás majdnem véget is ért. Mindenit. Majdnem lezárta Úgy, de az kemény volt életutat. az a Igen. jobb kéz a szlovák versenyzőtől. Nehézségben nem hagynak a kommentátoroknak Azt a lehetőséget mindenit. kibontani hosszú mondatokat. Gyönyörű volt ez is, ez a testegyenes, még szépen lépett hátra Bosnyák. Új, de keményen bekezdtek. Hát, Ó, de szép volt most ez az tapogatózás. ütemre ütött hátsó kéz. Nem sokat tartott az elején. Ez megsokszorozódik az erő, hiszen jön előre az ellenfél, és arra az ütemre ráüt hátsó kézzel. De szép Nagyon volt most, keményen igen. talált. Ugye Bosnyák balkezes fordított alapállású, és ezzel a ballal most nagyon-nagyon szépen Igen. eltalálta a Jó a szlovák hátsó keze, ellenfelet. pontos és kemény. Adok-kapok volt most, oda-vissza. Fú, de keményen bekezdtek. Hát tudják, hogy mekkora a tét. Szép. Csak már az elődöntőbe jutás Nagyon már. elcsípte a szlovákot. Nem Kérlek, tartom, világosíts fel engem is azért. Ugye a győztes, azt tudom, természetesen egyértelmű $100,000, de ha valaki már a döntőbe jut, az már $60,000, ugye? Nem. Nem. Tehát gyakorlatilag a harmadik hely $10,000, Igen. a második hely $30,000, Igen. és az Első első helye $100,000 plusz ugye a WBO Future Champion öve, a Hellboxing Kings öve, és egy lehetőség. egy profi karrier indítására, Hell így van. De mindesetre Energy ez a Promotion. mérkőzés akkor most $20,000 mérkőzés. Mert aki ezt megnyeri, az már minimum $20,000 gazdagodik, hiszen ott van az elődöntőben. Mondhatjuk. Így van. Így van. Ha nem is $1 millió BB, de $20,000 BB. Igen. És hát természetesen azért azt tudni kell, hogy már a selejtezőn is minden versenyző csak azért is komoly díjazást kapott, hogy ringbe lépett, akkor is, ha az legelső mérkőzésen kikapott. Hát aki itt van, az már minimum $1,500 Így keresett. van, így van. Na de ennél lényegesen többet szeretnének. Hát illetőleg aki ma már ringbe lépett, ők már minimum $3,000 megkerestek, hiszen a selejtező ideje alatt is ők már kaptak díjazást. Úgy de szép volt szépen megint ez a... talált. Igen. Ez olyan kis kajla csapot volt. 10 másodperc van hátra ebből a menetből. Hatalmas ütések, nehéz súlyhoz. Gyönyörű. Abszolút passzoló Dinamikus. ütésekkel. Nagyon szép menet volt. Azért látszik a rutin. Tehát itt azért beszélünk egy közel 40 éves versenyzőről, akinek az amatőr mérkőzései ugye nem volt olyan nagyon sok, de azért az egy Hát nagyon régóta boxol, 24 éve boxol a egyébként. Bosnyáknak volt 285 Igen. mérkőzése, de a másiknak, Igen, a szlováknak neki nem. mindössze 18. Igen. Tehát a Bosnyák lényegesen rutinosabb. Sokkal. Zemál Bosnyák ugye IBA VB résztvevő volt 2011, 13-ban, 15-ben, 21-ben is, 23-ban is. 21-ben akkor ott volt Belgrádban. Így van. Akkor még elméletileg láthattam volna, de ott 500-an indultak, úgyhogy Volt egy pár kimaradt, versenyző, és nem kizárt, hogy ott inkább az üzbék, kazak és Őket a ugye, meg kubai kubaiakat versenyzők. figyeltem, igen. Na meg persze a magyarokat. Hát arról nem természetesen. Ott még szövetségkapitányként. Hát hogyne, hát még Igen, találkoztunk. te pedig főtitkárként. De jöjjön akkor a második menet. Ha ugyan ebben a ritmusban és ezzel a keménységgel folytatják, akkor előbb-utóbb valaki találni fog. És az első menet után azt kell, hogy mondjam, hogy a Bosnyák, névre hallgató Bosnyák Igen, Zemál Bosnyák. az esélyesebb. Hát ebben a mérkőzésben abszolút benne van a Káló. Ó, de szép volt a testütés most. Igen. Olyan, aha, most bajban van. Zemál Bosnyák, azt gondoltam! De hát nem, Van álló rászámolás, hogy de kijött belőle. Fú, de őrületesen kemény Nagyon menet szép ez. volt. Szép volt az a felütés is. Minden ütés tiszta erőből meghúznak. Igen. Itt volt egy kis... Gábris Bulcsúnak egy fél métert hátrébb kell azért jönni, mert Veszélyben nagy van. veszélyben van, és nincs több bírónk, mert pont annyian jöttünk, hogy nehogy itt a gála közepén el kelljen búcsúznunk Bulcsútól is. Egyébként tisztán boxolnak viszonylag, Igen, tehát igen, szabálytalankodás nincs. Nem, és hogyha fognak, és akkor elengedik egymást, mert inkább szeretnének ütni, mint kapaszkodni. Harcolni jöttek egyértelműen, ez látszik rajtuk. Igen, ez a csapat ez védve volt. Igen, elhajtotta. Itt most szépen talált a jobb felütéssel a szlovák versenyző.
Zemának veszélyes ellen van egyébként az első keze. Csalogatja magára. Igen, de a bosnyák viszont hátsó kézzel próbálkozik elsősorban. Most megint ugye egy bíró túloldalára eső karfogás. Mennyi van? Még egy kicsivel több, mint 1 perc. Abszolút egyértelműen látszódik, hogy Zeman Bosnyák csalogatja rá a bal kezére a szlovák versenyzőt. Nem volt helye kiütni, mert túl gyorsan jött a szlovák. Sőt, most talált is a szlovák, és bajban van a bosnyák. Igen, beszorult a kötelekhez, de ki tudott jönni. Ó, de most viszont megint keményen talált a szlovák. Na, ott egy kis mexikóit hagy lássunk. De szeretem, amikor nem, az olyan jó. Mire végig mondanánk, hogy milyen szépen talált, jön a válasz. De nem, én nagyon szeretem, amikor így átmennek Mexikóiba. Igen. Amikor tényleg nem kell tárazni, csak tüzelni. Fordulatos mérkőzés, egyik pillanatról a másikra változik a mérkőzés képe. Én beígértem a kedves nézőknek azt, hogy az egyik bunyós fel is fordul. Annyira legyen fordulatos a mérkőzés, de egyelőre még nem. Vagy legalábbis lefordul a lábáról. Búcsú most a kemény kézzel. Mérkőzés vezető, az szólt a fogásért. Te még emlékszel rá a versenyző korából, a Gábris Búcsa, vagy te már kicsit később csatlakoztál hozzá? Félig meddig, de emlékszem rá. Nagyon jó kis serdülő ifi versenyző volt, és nagyon jó bíró lett belőle. Szóval véget ért a második menet is, és ugyanazt hozta, mint az első 3 perc. Folyamatos bunyó, szerencsére kevés szabálytalanság, és sok kemény ütés, és néha a bosnyák talált pontosabban, de volt a szlováknak is egy jó pár másodperce, például amikor a bosnyák beszorult a piros sarokba, saját sarkába. Azt gondolom, egyébként nincsenek, most a pontozó bíróknak nincs nagyon könnyű dolga, mert ez egy nagyon változatos meccs. Egyik pillanatról a másikra fordul a mérkőzés képe, ahogy kimondjuk, hogy beszorult a kötélhez, következő pillanatban a másik, mondjuk épp a Zeman Bosnyák esetében jött a hatalmas csapott. Robikám, ha ez könnyű lenne, akkor mindenki ezt csinál. Ez igaz. Lássításban lehetett gyönyörűen látni, amikor a szlovák azt a felütést meghúzta. Ezen mindig gondolkodtam, mert ugye a profiknál engedélyezett ez a hosszú szakál, az amatőröknél nem, de ezen mindig gondolkodtam, hogy vajon tompít-e az ütésen egy ilyen nagy szakál? Hát, ha csak nem valami extra szakáról beszélünk, nehezen tudom elképzelni, hogy ezeket a szlováknak az ütéseiben egy komoly tompítás lenne, de hát... Nem, valószínűleg nem olyan, mint egy légzsák, de azért valamennyit csak felfog lehetséges belőle, egyébként. Ki tudja? Tessék egy új felmérés lehetősége, egy új szakdolgozat. Hát keressünk egy szakállas úriembert, aki vállalja, hogy álba vágják szakálban, és aztán utána borotálkozás után. Igen. Harmadik menet. Ugyanazt csinálja a bosnyák, mint az elején, csalogatja magára, és most nagyon keményen talált a szlovák. Oly, most megint kétszer egymás után, és jön is rögtön a válasz a bosnyáktól. Most egy picit, a szlovák talált igen, most egy picit ezek a Labaszkónak a pillanatai, azt gondolom. Szórogatja az első kezeket Zeman Bosnyák. Esov Spartan versenyzője, 33 éves szlovák. Labaszkó. Nem beszélek szlovákul, ezért nem tudom, hogy a Lapkes vajon milyen becenevet jelenthet. Nagyon-nagyon látványos és nagyiramú mérkőzés ahhoz képest, hogy egy nehéz súlyról beszélünk. Ez nem ledegradáló, de hozzászoktuk a nehéz súlyban, hogy kicsit tohotnyábbak a bunyósok. A szlovák versenyző mérlegelési súlya 92-10, tehát azt gondolom, hogy egy kis fogyasztása már cirkáló súlyban is tudna mérkőzni. Ez 200 font, ez meg, ha jól számolom, ilyen 203-204 font lehet. Tehát nem, ahogy te is mondtad, nem egy ilyen nem az naturális, szuper nehéz súly. Ma már komoly nehéz súly, és most nem csak Tyson Fury, Usyk, de azért ott vannak Dubois, Joshua és a többiek. Tehát 110 kiló alatt már nem ember az ember nehéz súlyban. Miközben Ali körülbelül ekkora volt, és ilyen súlyú volt, amikor Fraserrel és a többiekkel boxolt. A Joe Louis-zel. Don't do this. Szerettem Bulcsú angolját, egyszerűen és világos. Célra törően. Ne csináld. Hát a lényeg benne van.
vállal védekezik, ugye, vagy Szlovák, igen. ez egy hatalmas tarkós volt. Ez, amit, Mélyvödör stílusú védekezés, ahhoz viszont nagyon jó szem kell. hát jó idegzet, ahhoz minden kell. Amikor nagyon egymásra dőlnek és túl közel kerülnek egymáshoz, akkor már nincs meg az útja a kesztyűnek, mert ahhoz, hogy felgyorsuljon a kesztyű és komoly ütést legyen, ahhoz kell egy bizonyos útvonal. Szép volt a fogadó felütés Zeman Bosnyáktól. Nem, nagyon képzett a Bosnyák, az látszik, hogy hát az a 250 méter. Azt a mindenit! Mekkora bele egy pillanat, szerintem benne van a másodperc. szlovák versenyzőben. Hogyha még egyszer elterel tisztán, akkor nem De most tudom kell elképzelni, hogy higgadtnak talpon maradni. marad. Most kell higgadtnak maradni a bosnyáknak, és megint ugyanezt eladni. Hatalmasat hordott ki lábon, hatalmas harcosok, elképesztő ez a küzdelem. Ennyi van még, 10 másodperc. Még egy talán belefér. Ez most lecsúszott. Ezzel zárta a menetet. Sisterge. Hozzá kell tenni, hogy a profi ökölvásban a domináns, hangsúlyos, látványos power punchoknak van jelentősége. Tehát lehet 100 kis egyszerű balegyenes, ami úgy éppen hogy eltalálta, azt felülírja akár egy vagy két power punch. Ez ilyen, mert az ökölvásban ezt értékelik a pontozóbírók, ez az ökölvásnak a lényege, a kemény, határozott nagy ütés. Emlékszem, amikor még pontozógéppel dolgoztak az amatőr bírók is, és akkor tényleg volt olyan boxmeccs, még talán a 95-ös amatőr VB-n, ahol Szavon boxolt egy bunyóssal, már nem tudom, az ellenfelét, és 0-0 lett a vége a meccsnek, úgy, hogy vérzett az orra a németnek, de nem a meccsnek, hanem csak a menetnek, mert hogy nem láttak olyan fajsúlyos nagy ütést, tehát ott tényleg nagyon el kellett találni. Tehát ez az ütés, amit itt most lassítva is látunk, ez olyan ütés volt. Azért ott az a régi pontozás, mindegyikben, hogy te ugye sokat foglalkoztál, meg foglalkozol a pontozással, ugye az amatőr... Magam, ha arra gondolsz. Igen, tehát hogy azért mindegyiknek megvan a hibája, de az a pontozó rendszer, ott azért tényleg voltak nagyon érdekes eredmények. Na, akkor jöjjön a negyedik és egyben záró menet. Eddig nagyon-nagyon sokat tett a győzelem érdekében a bosnyák, és bizony a harmadik menetben közel állt ahhoz, hogy idő előtt be is fejezze. Nagyon jó a mérkőzés, el lehet mondani, hogy eddig itt ez a nehéz súly, ez méltó arra, hogy itt aki megnyeri a mérkőzést, az a négy között van legyen. nekünk egy Kislevink, itt van nekünk Nagyon jó meccsek lesznek még ma. egy Bernát Pistink. Bizonyám. Hát azért van itt nekünk magyar versenyzőnk, akikre majd figyelhetünk. Megint elindult a szlovák, jön vissza! Szlovák pillanatai! Igen. Eddig miért nem csinált ilyeneket a szlovák? Eddig miért nem jött erre rá? Hogy és 4-3 perc az nagyon rövid. Nézd meg, hogy egy picit rogyadozna a bosnyák versenyző. Nagyon, egy 2-3 tiszta találata volt a szlovák. Biztos. Úgy érzed, hogy lekonyult a szakálla? Hát, még azt is el tudom képzelni, hogy ez bizony most átment azon a védőrétegen, amiről az előbb beszéltünk. Az első bosnyák ütés mellé valahogy be kéne jutni, és akkor lehetne ütni. Úgy bizony. Most nem, azért látszik, hogy jobban elmozog. Igen, Már bosnyák nem áll bele annyira a küzdelembe, nem kizárt, hogy benne van még az ütés. Ezzel a rutinnal, tehát ha valakinek volt 285 amatőr meccse, már pontosan tudja, hogy ha a mérkőzés nagy részét megnyerte, akkor itt most már csak talpon kell maradnia. Most már csak végig kell menedzselnie, lehetőleg számolás nélkül, és akkor megvan. Jó jött most neki a bírói. És ilyenkor szokta ez a látvány félrevezetni a nézőket, hogyha az utolsó menet valakit nagyon megnyomja, de mégse ő nyeri a mérkőzést, mert hogy hát az előző 3 menet az ugyanannyit ért, mint ez egy pofon ez volt. Ez egy furcsa kis koki volt, egy koki. Egy tasnyi. Egy kis birkózás. Ez rutinosan rádől, ugye, mégiscsak a másiknak rengetegen el. Van még egy perce a szlováknak. De megint pontosan talált a szlovák. Azt a mindenit. 1 perc van hátra. Mit kibírnak mind a ketten lábon? Emlékszel, talán az előző menetben, vagy a második menetben volt egy olyan rész, amikor... Úgy de kemények voltak. Benne van az ütés! Hatalmas bajban a bosnyák versenyző. Kibírja lábon? Óriási bajban van szerintem a Zeman Bosnyák. És mégis ő jön vissza. Fogás. Ide nevet ránk, de nem olyan boldog. Nem 30 másodperce van. Hát, szíve szerint el se engedni a 30 másodpercig most már a szlovákot. Most megint két felütés az, amit beszedett a szlováktól. Egyértelműen Lukács Lapászkó pillanatai. És fogni is fog. ...15 másodperc, aki a szlováknak szurkol, az most
most imádkozzon, hogy még egyszer betaláljon. Új, és hát úgy tűnik, hogy az ima meghallgatásra Igen, talált. de nincs számolás, és nincs padlóra kerülés, és végre Gyönyörű! találkozónak. Ezt a menetet nem elképzelhetetlen, hogy 2 ponttal is megnyerte a szlovák. Miért nem kezdte elő? Miért nem indította ugyanezt el a harmadik menetben? Hatalmas csatát láthattunk mi is, a közönség, és én azt gondolom, hogy ez egy minden, ami a nehézsúlyban benne lehet, egy mérkőzésben benne volt. Ha úgy tetszik, egy kis dráma is, hiszen mind a kettő Nem is kicsi. óriási holdpontokat élt meg, és nagyon nagy mélygödörből jöttek vissza, hiszen mind a kettő meg volt ütve többször is. Sőt, még talán Gábris Bulcsú barátunk is közel állt ahhoz, hogy kapjon egyet, úgyhogy Veszélyben volt. örülhetünk. Veszélyben volt. Mindenki veszélyben volt. Az első 3 sort beleírta, mindenki veszélyben volt. Jó meccs volt, Igen. jó meccs volt. És szerintem nem tudjuk levetkezni ezt a kicsit hazahúzó szívünket, hogy azért szívesen megnézném bármelyiket majd Kislevi ellen, vagy Bernát Pisti ellen. Bizony. Hát addig még azért lesz nekik egy-egy mérkőzés, tehát Többek és között méghozzá- Kisleventének ma. Igen, mindkettőjüknek kemény ellenfél jutott, a Kisleventének egyébként a román bajnok Emanuel Nikán lesz az ellenfele, míg Bernát István majd a szerb bajnokkal, Vladan Babicsal fog mérkőzni, aki szintén egy rutinos, egyébként a Babics 32 éves, de egy rendkívül rutinos, higgadt, minden hája megkent, ha szabad ilyet mondani, szóval nem lesz könnyű dolga egyik magyar versenyzőknek sem, de hát ez a verseny nem arról szól. Robikám, aki 14 000 induló közül eljutott odáig, hogy 2 lépésre van már csak egyrészt a $100,000, másrészt a Hellboxing Kings bajnoki jövétől, harmadrészt pedig a WBO Future Champion bajnoki jövétől, az nem lehet rossz boxoló, az nem is Így van, kérdés. így van. Hát hatalmas dolog felé menetelnek a versenyzők. Nyilván hétről hétre egyre nőni fog a feszültség, hiszen mindenki tudja, hogy mekkora a tét, sokféle értelemben. Szlovák rajongók még egy picit reménykedhetnek, mert ez a negyedik menet, ez 10-8 is lehetett, és hogyha még egy menetet elvitt mondjuk, akkor már lehet döntetlen, amely esetén meg kellett, hogy jelöljék a győztes. Hát kíváncsi vagyok, hogy volt-e olyan bátor pontozóbíró, aki hozzám hasonlóan 10-8-ra látta az utolsó menetet. Szerintem igen. És eredménye a pontozó lapok alapján. Ladies and gentlemen, the judges have scored this bout. Sasvári Tamás 37-39, 37-39. Kovács Gergő 37-39, 37-39. És Kovács Bence 38-38, 38-38. Így a mérkőzés győztese többségi pontozással, declaring a winner by majority decision, Lukáš Lepšeš!